Nagy szeretettel köszöntök mindenkit újra. Én Mester Tomi vagyok, ez itt a Python Data Science-hez webináriumnak az első része. Teljesen a nulláról fogunk kezdeni. Ugye ez a webinárium elsősorban azoknak van, és azoknak szól, akik jönnek a Junior Data Scientist Akadémia nevű képzésemre, de természetesen teljesen publikus az anyag, úgyhogy ha te éppen, aki otthon nézed, nem ilyen vagy, semmi gond, remélem sokat fogsz tanulni ebből az anyagból. Viszont ugye elsősorban azon a listán hirdettem meg ezt az anyagot, viszont azt is elmondom, hogy ott az akadémián mindent a nulláról fogunk tanulni, úgyhogy ez tényleg inkább egy ilyen ráhangolódós anyag, viszont azt gondolom, hogy iszonyat hasznos is lesz annak, aki már most tud jönni, és meg tudja nézni, és ténylegesen elkezd hangolódni. Kezdjünk is bele. Miért Python? Miért használunk Python? Mire jó ez a Python, és miért szeretjük annyira a Data Science-ben? Az egyik az az, hogy egy nagyon egyszerű nyelvről van szó, már amennyire egy programozási nyelv egyszerű lehet, szóval azért nem arról van szó, hogy pillanatok alatt elsajátítható, de egy többi nyelvhez képest egy viszonylag egyszerű, angolhoz jól hasonlítható, könnyen olvasható, könnyen interpretálható nyelvről van szó, de természetesen azért megvannak a saját nehézségei, szabályai, és ezt is ugyanúgy, mint minden programozási nyelvet, azért rengeteget kell gyakorolni ahhoz, hogy az ember el tudja kezdeni érdemben használni. Egy ingyenes nyelvről van szó, ez nagyon fontos. Open source nyelv, ami azt jelenti, hogy szabad forrás, illetve nyílt forráskódú, tehát elvileg bárki fejleszthet hozzá, nyilván ennek megvannak a saját szabályai, de hogy alapvetően a számunkra az a fontos ebben, hogy nem kell érte fizetni, tehát ez egy teljesen nyílt nyelv, bárki használhatja, és gyakorlatilag a legtöbb gépen már most rajta van, ahol nincs, föl lehet telepíteni, és ingyen és bérmentve lehet használni. Egy népszerű nyelvről van szó, tehát a Python-t azt nagyon sokan szeretik, különösen itt a Data Science berkeken belül, de nem csak ott. Ennek több oka is van, de most ezekbe bele sem menjünk, a legfontosabb az tényleg ez, hogy mivel népszerű, ezért sokan használják, és mivel sokan használják, ezért elég erős a támogatottsága, azaz sok tutoriált lehet hozzá találni, sok segítséget lehet hozzá találni online, ChatGPT nagyon jól rá van tanulva erre a nyelvre is, tehát egy szuperül használható, tanulható nyelvről van szó. Tele van Data Science bővítményekkel, ez elsősorban azért van, mert hogy nagyon szeretik a data scientistek is ezt a nyelvet, és pont emiatt, mivel ugye az előző 3 okból kifolyólag, mivel sok data scientist használja ezt a nyelvet, ezért, és open source nyelvről van szó, ezért elkezdtek hozzá egy csomó data science csomagot fejleszteni, amik szintén ingyen használhatóak, és tényleg kialakult körülötte egy olyan bővítménycsomag, amivel bármit meg lehet oldani a mai tudományos állásponton belül, tehát ami ma elérhető data science-en belül, mint megvalósítandó feladat, azt Pythonnal majdnem biztos, hogy meg is lehet csinálni. Volt egyébként egy challengere a Pythonnak, az R nevű nyelv. Ezt én a kurzusomban nem is tanítom, és azért nem, mert hogy egyszerűen ma már, meg 10 éve nem így volt, de ma már, amit erre meg lehet csinálni, azt Pythonnal is meg lehet csinálni, és a Python az tényleg nagyon jól elterjedt nyelv, szóval, hogy szerintem már népszerűbb sokkal, mint az R. Na mi az a Python? Még pár szót erről. A Python alapvetően egy programozási nyelv, ami azt jelenti, hogy nem csak data science-hez használható, sőt, nagyon sok mindenhez használják, és ez az egyik előnye is, tehát, hogy simán bekerülhet az ember egy olyan szervezetbe, ahol a fejlesztők a saját kis dolgaikat Pythonban csinálják, te meg data scientistként szintén Pythonban dolgozol, tök jó kompatibilitási lehetőségeket ad, de hogy azt is jelenti, hogy amúgy maga a Python, mint tudás elem, sokkal több dolgot kinyit nekünk, mint egyszerűen csak a data science-hez való hozzáférés, meg a data science eszközökhöz való jobb hozzáférés. De hogy igen, tehát hogy egy óriási nyelvről van szó, és ez egy úgynevezett magas szintű nyelv. Hát a magas szintű az nem azt jelenti, tehát hogy ne értsétek félre, a magas szintű az nem azt jelenti, hogy ez a legjobb nyelv, vagy nem erre utal, hanem arra utal, hogy nagyon felhasználó barátra van csinálva,
Nyilván itt van egy trade-off, tehát valamit valamiért alapon a Python lassabb lesz, mint egy alacsonyabb szintű nyelv, cserébe felhasználó barátabb. Tehát kevesebb kódot kell írnunk, de azért egy ilyen robosztusabb megoldásról van szó, lassabban futnak le a kódok. Itt azért a mi szintünkön általában mondjuk ilyen ezred másodpercek helyett század másodpercekről van szó, szóval szinte észre se vesszük ezt a különbséget, de van, ahol ez számít. Okés, menjünk tovább. Mi lesz ma? Alapvetően egy példafeladatot hoztam, és ennek a példafeladatnak az építő köveit fogjuk megnézni. Változók és adattípusok, adatstruktúrák, függvények, if-else-elágazások, for loopok, ezek igazából a Pythonnak a legalapvetőbb elemei, ezekkel fogunk ma dolgozni, és ebből felépítünk a végén, az elején is megmutatom, hogy mit építünk föl, de hogy ebből felépítünk a végén egy darab scriptet, ami, hát nyilván itt majd az elején megmutatom, hogy miről van szó. Nehéz volt olyan feladatot hozni, ami valós életből jön, kellően egyszerű, kellően magyarázható egy ilyen nagyon belépő szintű webináriumon, de azt gondolom, hogy sikerült. Szóval a célunk az, ezzel a mai webináriummal, hát ahogy mondtam, nem az lesz a célunk, hogy minden fölállsz, és akkor már tudsz Pythonban kódolni. Itt a célunk az lesz, hogy megnézd, hogy milyen ez a Python egyáltalán, és csak azok kedvéért mondom, akik később csatlakoztak, hogy a hétvégén teljesen lebetegedtem, úgyhogy most már érzem is egy kicsit, hogy ennyit azóta nem beszéltem egyben, mint most az elmúlt 10 percben. Úgyhogy a hangomat egy kicsit érzem, de igyekszem bemelegedni, és nem sokat köhögni. Ha mégis, akkor majd szépen kimutolom, hogy ne legyen nagyon zavaró. De vissza a webináriumhoz. A célunk az lesz a mai alkalommal, hogy megnézzétek, és lássátok, hogy működik a Python. Kicsit egy ilyen nyelvtanulós hasonlatot tudnék hozni, ugye mondjuk jó, angolul sokan tudnak, de mondjuk ha az ember meg akar tanulni spanyolul vagy portugálul, akkor hát nem az történik, hogy megnéz egy videót, és utána rögtön folyékonyan tud beszélni. Viszont ha megnéz egy videót, akkor meg tudja nézni, hogy tetszik-e neki a nyelv. Esetleg egy ilyen belépő szintű videóval megnézi, hogy tetszenek a nyelven belüli összefüggések, a csengések, meg akarja ezt tanulni. Tehát a mai alkalom is egy ilyen lesz. Még egyszer, senki ne várja azt, hogy ezután fog tudni Pythonban kódolni, csak azért, mert nézi, hogy én hogy kódolok, de arra nagyon jó lesz, hogy egy kicsit így ráhangolódjunk a nyelvre, a Pythonra, és megnézzük, hogy mit tud, meg mit nem tud, meg hogy szimpatikus-e vagy sem. Ennyi rövid kis felvezetés után még egyszer elmondom egyébként, hogy kérdést lehet beküldeni data36.com/question, és ugorjunk bele a kódolás részébe. Jó, úgyhogy meg is nyitottam egy Pythonos felületet. Mindjárt azt is elmondom, hogy itt pontosan mit láttok. Nem tudjátok, mit kezdjük ezzel, hogy először elmondom a scriptet, utána pedig elmesélem, hogy ez a felület maga, amit itt láttok, micsoda. Szóval a végcél az lesz, hogy próbáltam, ahogy mondtam, egy olyan egyszerű kis feladatot keresni, ami a mindennapi data science gyakorlatban előfordul, de mégis ilyen egyszerű Pythonos elemekből felépíthető. Amit itt láttok, ezt az úgy nevezik, hogy a Vanilla Python, tehát nagyon alap Python csomagnak az alapelemeiből épül föl. A legtöbb data science-es feladathoz mindenféle kiegészítő modulokat használunk. Itt egy olyat választottam, egy olyan feladatot, amihez nem kell ilyen különleges data science-es Python modult használni, hogy meg tudjam mutatni tényleg ezeket az alapelemeket nektek. Szóval emiatt maga ez a kis feladat, ez igazából nem is egy data science challenge, hanem ez a data science-ből, hát nem a science rész, hanem a data rész, hogyha így fogalmazhatok. Egy egyszerű adattisztítási feladatról lesz szó, van egy listám, benne városnevek, az, hogy mi ez a lista, ezt is majd mindjárt elmesélem. Tehát van meg az, hogy mi ez az import jellyfish, erről is fogok majd beszélni, de hogy van egy listám, benne városnevek, és hogyha figyelitek, akkor Debrecen, Debrecen kisdével, Budapest, Budapest, Budapest kisbével, Derbecen, tehát vannak benne elgépelések, csak úgy, mint a való életben, Budapest,
Debrecen megint, és itt azt szimuláltam, mintha mondjuk egy bankban lennénk, és valaki kézzel viszi fel a városneveket az ügyfelekhez, és egy egyszerű feladatunk van, az az, hogy megszámoljuk, hogy az adott város nevéből, ha el van gépelve, ha nincs elgépelve, megnézzük, hogy mennyi van ebben a datasetben. És mivel a számítógép az egy ilyen csúnya, pragmatikus gondolkodó, ezért ő alapvetően a nagybetűvel, kisbetűvel írt Debrecent azt két részbe, azt két külön elemnek veszi, de még hogyha azt meg is tudjuk oldani, akkor a Derbecent, meg a Debrecent azt ő tényleg végképp két külön városnak tekinti, amit annyira nem szeretünk. És erre kellenek nekünk különböző adattisztító skriptek. Írtam most egy ilyet, ez egy teljesen ilyen custom Pythonnal megírt script. Most nagyon high level elmondom, hogy mi van benne, utána pedig tényleg az építőköveket egyesével feldolgozzuk. Oké. Először is itt lerögzítettem, hogy a helyesen írt városnevem az egyik a Debrecen, a másik meg a Budapest. Ezután létrehoztam két külön listát, a Budapest lista, meg a Debrecen listát, amiben össze fogom gyűjtögetni ezeket a városneveket. Létrehoztam egy loopot, hogy mi az a loop, azzal is mindjárt foglalkozunk majd. Ebbe a loopban először is megnéztem, végigmentem minden elemen ezen a listán, tehát ez a loop ez annyit csinál, hogy egyesével veszi az elemeket a városnevek nevű listámból, és mindegyikre kiszámítja azt az értéket, hogy mondjuk ez az első elem mennyire hasonlít a Debrecen szóra, utána megnézi, hogy mennyire hasonlít a Budapest szóra, illetve, bocsánat, ez pont fordítva van, de ez a lényeg, hogy megnézi, ad egy értéket hozzá, hogy mennyire hasonlít az egyik szóra a másik szóra, azt, hogy ez hogy számolja, megint majd visszatérek rá, és utána egy if elágazással azt mondja, hogy ha ez 90%-nál jobban hasonlít a Debrecen szóra, akkor beleteszi ebbe a Deb listába, ha 90%-nál jobban hasonlít a Budapest szóra, akkor beleteszi a BP listába, majd a végén megszámolja, hogy hány elem van a BP listában, meg a Deb listában. Hoppá, le kéne futtatni mindkét cellát, és igen, tehát ilyesmiket tud, hogy mondjuk, hogyha itt van ez a Debrecen, akkor észrevesz, hogy ez igazából Debrecen, mert 90%-nál jobban hasonlít rá. Oké. Ugyanezt a Budapest, ezekre megcsinálja, a végén pedig kiírja a megszámolt értékeket. Mondjuk így néz ki a BP lista. Tehát itt van minden Budapestre hasonlító szó, meg itt van a Deb lista, ez meg minden Debrecenre hasonlító szó. Szóval azt fogjuk itt megnézni, hogy építettük fel. Egy másodperc. Tehát, hogy építettük fel ezt a scriptet, hogy építettem fel ezt a scriptet, és az egyes építőköveket. Tehát ebben amúgy tényleg minden benne van, amit ilyen az induló alap Python csomagból tudnia kell egy data scientistnek. Hát még egyszer hozzáteszem, hogy itt ezek az első lépések. Tehát, hogy ennél sokkal mélyebb a data science maga, meg sokkal több eszköz van, viszont ezek azok az eszközök, meg lépések, amiket ma megnézünk, ami nélkül a data science eszközökhöz még csak el se tudnánk jutni. Úgyhogy ezek tényleg, ha alapnak tűnik a feladat, és még nem a machine learningnél vagyunk, az majd a 2 hét múlva levő webináriumnál lesz, senki ne lepődjön meg, de akkor is ezek a baby lépések. El kell kezdenünk járni, ahhoz, hogy tudjunk szaladni. Mondhatnám ezt a gyönyörű Coelho-s jellegű idézetet. Szóval ezt fogjuk ma megépíteni, és akkor egyszerűen nézzük meg most az építőköveket, ez jön a következő fél órában körülbelül, és a végén pedig lépésről lépésre újra fogom építeni nektek ezt a scriptet. Oké, és itt az első dolog, amit láttok a képernyőn, meg amit mondtam, hogy így érdekes lesz, ez maga ez a Pythonos környezet. Tehát ez egy úgynevezett Jupyter notebook, itt látjátok a bal felső sarokban, hogy Jupyter kiírva. Ilyet tudtok ti is magatoknak otthonra varázsolni. Az egyik módszer az ugye az, aki már beküldte a felvételit, ez már majdnem 50-en voltatok, akik beküldték a felvételit, de aki beküldte a felvételit, az
már találkozott ezzel a felülettel, tehát ő létrehozott magának egy Jupyter notebookot, aki nem, vagy nem akarja ezt megcsinálni, annak pluszba, bónuszba ajánlom, otthonra van egy ilyen gépre letölthető verzió is, de egyébként annak is, aki megcsinálta a felvételit, ez az Anaconda nevű csomag, anaconda.com, ha ezt letöltitek ebben, és felinstalláljátok akármilyen gépre, Windows, Mac, Linux, akkor lesz otthon a saját gépeteken egy ilyen Jupyter notebookotok, meg tudjátok nyitni, meg még sok minden más is, tehát ez egy tök jó csomag, és tényleg én mai napig használom, senior data scientistek használják, ismerőseimet csomóan, úgyhogy ez egy tök jó dolog. Kurzusban kicsit más fogunk használni, egy valós élethez még közelebbi dolgot, de ez az Anaconda, ez egy jó kiegészítő, meg jó lehetőség, tehát anaconda.com-ra menjetek föl, és az ingyenes letöltés kattintsatok, kicsit el van dugva, meg változtatgatják a honlapot, de ez a free download részben le lehet szedni, és tudtok egy ilyen környezetet magatoknak fellőni, vagy ugye nézzétek meg a felvételi feladatot. Tehát nézzük meg, hogyan működik a Jupyter Notebook első lépésben. Ez egy ilyen cella központú, láttátok, hogy ilyen egyes cellákat futtatok. Itt most a legalapabb parancsot, ami létezik Pythonon belül beírtam ide, ez a print hello world. Lefutott, és tényleg kiírta ide a cella aljára, hogy hello world, de ide írhatnék matematikai műveletet, és 3 + 1 az 4, vagy definiálhatnék egy változót, amit mindjárt meg is teszünk. Az A az 4, és akkor itt a következő cellában megkérdezem, hogy mennyi az A, és akkor kiírja, hogy 4. Szuper, nagyon jó. Tehát ilyen cellákat kell futtatgatnunk, ide írhatjuk a Python kódunkat, ez lehet több sornyi kód is. Print A, vagy lehet egy sornyi kód is, Shift-Entert kell megnyomni, hogy fusson a cella, és egy nagyon fontos dolog, hogy itt nem az számít, hogy a cellák, majd később érdekes lesz, nem az számít, hogy a cellák milyen sorrendben vannak egymás alatt, hanem az számít, hogy milyen sorrendben futtattuk le őket. Látszik a futási sorrend. Mutatom, például, ha ebben a felső cellában azt mondom, hogy az A egyenlő 4, és utána ezt kinyomtatom, A egyenlő 4, utána itt az alatta levőben azt mondom, hogy A egyenlő 5, ez futott 14-nek, akkor ha ezt a cellát újra futtatom, ez fut 15-nek, akkor itt már az alatta levő értéket tölti be, mert hogy legutoljára az át, azt itt definiáltuk újra. Jó, erre igazából mindjárt visszatérek. A lényeg, és ezt jegyezzétek meg, hogy cellaközpontú a dolog, és a celláknak a futási sorrendje számít, illetve van még egy-két finomság benne, például, hogyha elkezdek begépelni egy parancsot, és megnyomom a tabot, akkor ki tudja egészíteni automatikusan a dolgot, meg hát még egy csomó mindent tud, kopizni cellákat, tehát egy ilyen kellemes kis szerkesztő felületről van szó. Alapvetően prototípusozásra használjuk, tehát nem ebben szoktunk productionbe úgymond kódot létrehozni. Ez nem egy Python script író felület, amit be lehet automatizálni. Itt kitaláljuk és létrehozzuk a scripteket, utána pedig azokat egy másik felületen automatizáljuk. Illetve hozzátenném, hogy sok más környezet van, mindenki másra esküzik, de tényleg én ezt a Jupytert meg az Anaconda verziót is senior data scientisteknél rendszeresen látom, én is ezt használom, úgyhogy ezt jó szívvel ajánlom mindenkinek, a kurzusban is egyébként ezt fogjuk használni. De visszahozom az eredeti print hello world-öt, és menjünk tovább. Oké, tehát ez a környezet. Nézzük az első építőkövét a kis scriptünknek, és amúgy a Python nyelvnek is. Az első ilyen építőelem, és az első sajátossága, ami nem csak a Pythonnak, hanem nagyon sok programozási nyelvnek, ezek az úgynevezett változók. Python változók és adattípusok. Szóval, hogyha egy elemet viszonylag sokszor használunk, például most a Debrecent, azt a mai webináriumban ezt a szót, meg a Budapestet viszonylag sokszor fogjuk elővenni, akkor érdemes őket eltárolni egy változóba. Itt mutatom, rögtön az első cellában 2 ilyen is volt, de mondjuk az első cellában azt mondjuk, hogy város 1, ez a változó, ez legyen egyenlő azzal, hogy Debrecen, a város 2 pedig azzal, hogy Budapest. És akkor innentől fogva, ha mondjuk ebben az alsó cellában azt mondom, hogy hello plusz város 1 plusz felkiáltójel, akkor azt írja, hogy hello Debrecen,
nagyon okosan, mert hogy ő a város egyet azt ezzel a változó értékkel hozza már le. Ugyanígy mondjuk itt nem kell beírnom, hogy Debrecen, hanem azt mondom, hogy hello Debrecen, szia Debrecen az egyen lejjebbi cellában, mind a kettő a város egy. Ugye ennek nyilvánvaló egyik előnye az az, hogy ezt lecserélem Miskolcra, a város egyet, akkor itt a kódomat nem kell változtatni, de az érték az változik. Nagyszerű, nagyszerű. Most meg újra. Vagy ugye a város 2 az egy külön változó, akkor ha ezt átmódosítom erre, akkor ő pedig Budapest lesz. Szóval ez a változók szerepe, értékeket tudunk bennük tárolni, és ha már értékekről van szó, meg adatokról, akkor itt egyből meg is említem, hogy itt látszik például, vagy biztos sokatoknak szemet szúrt, főleg annak, aki itt Pythonban még csak most kezdi a pályafutását, tehát mondjuk most lát először Pythont életében, hogy idézőjelek között van a Debrecen, meg idézőjelek között van a Budapest. Ez azért van, mert ezek úgynevezett stringek, azaz szöveges elemek, karakterláncok, de egyébként Pythonban több egyéb változó típust is megkülönböztetünk, tehát ez mondjuk a város egy az egy string, de én mondjuk azt mondom, hogy létrehozok egy szám egyet, az lehet egy szám is, mondjuk a 12, vagy a szám 2 az lehet 183, hozzáteszem, a változó neve az akármi lehet, tehát ez lehetne XY is, érdemes egyébként ilyen, hát akármi lehet, kivétel az ilyen kulcsszavak, amiket a Python amúgy használ, tehát például print nem lehet, vagy hát nem praktikus, de mondjuk ez az YZ, tudjátok, mit írjuk vissza szám 1-re, meg szám 2-re. Az sem a legjobb változó nem, de az név, de azért jobb, mint az XY. Na és hogy ők például a számok azok jellemzően nincsenek idézőjelben, és itt mutatom, hogy például ha a szám 1-et, meg a szám 2-t összeadom, akkor ő itt elvégzi vele a műveletet, 12 meg 183 az 195. Ehhez képest mondjuk egy ilyen szöveges elem az annyiban működik másként, hogy a város 1 meg a város 2-t, azt is összeadja, de csak így egymás után fűzi a két stringet, tehát ezek a szöveges elemek, ezek a számos elemek, és egyébként, ha a számokat meg idézőjelbe teszem, akkor azok automatikusan szöveges elemek lesznek, és ki tudja megtippelni, hogy mennyi ebben az esetben szám 1 meg szám 2, hát nem 195 lesz, hanem a 12 meg a 183 szövegként egymás mögé fűzve. Jó. Amúgy még vannak ezen kívül floatok, ezek a tört számok, 12.123.124, meg 183.31, ezeket is gyönyörűen összeadja. Tehát van ez is, ez egy külön érték, meg amiről még fontos hallanotok, ezen a ponton azok az úgynevezett boolean értékek, ezek az igaz-hamis értékeknek lehetne magyarul fordítani, ez a true és a false. Ez gyakorlatilag az ilyen számítástechnika alapköve, az 1 meg a 0, igaz, hamis, igen, nem, és erre is mindjárt visszatérünk, hogy ez miért fontos, de hát ezeket nem nagyon szoktuk változóba így elmenteni, hogy az true, B az false, de akár azt is lehetne. Tessék, és akkor így vissza lehet hívni. Ez fontos, hogy ez nem szöveg, tehát ezt is el lehet menteni szövegként, de ez alapvetően ez egy külön értéktípus, a boolean. Okés. De ennyit az adattípusokról és a változókról. Nagyon sokat fogjuk használni őket, megkerülhetetlen alapkövei a Pythonnak, meg minden nyelvnek. Nézzünk egy-két műveletet velük. Tehát a műveletek, alapmatematikai műveletek, itt most definiálok két értéket, A-t és B-t, az A az legyen 3, B az 4, és hát természetesen A meg B az 7, A-ból B az -1, A osztva B-vel, az 3/4? Igen, 0,75. Lehet négyzetre emelni, például A négyzeten az 9, ez a dupla csillag, a hatványozásnak a jele, tehát lehet a negyedik hatványra is emelni, illetve az egyik kedvencem, ezt külföldön sose szokták tudni, de szerencsére a magyar iskolákban a fejünkbe verték,
hogy lehet olyat csinálni, hogy a B százalék A, az azt írja ki, hogy a B A-val osztva mennyi maradékot ad, most jelen esetben egyet, de ha mondjuk ez 12 lenne, akkor ugye 0, ha 14, akkor meg 2. Szóval ezek az alapmatematikai műveletek megvannak benne, tök egyszerűen működnek, fogjuk őket használni. Ami kevésbé szokott ilyen alapvető lenne az embereknek, ez a logikai műveletek, pedig ez is iszonyatosan fontos lesz, akár csak a saját kis scriptünkben, de az egész Pythonos pályafutásunk alatt. Szóval ezek a logikai műveletek, erre is mutatok akkor példát, ez azt kérdezi meg, hogy beírunk egy állítást, és igazából azt fogja kiírni nekünk, hogy ez az állítás igaz vagy hamis. Tehát egy true vagy egy false értéket kapunk, egy boolean értéket, mondjuk legyen az az állításunk, hogy A egyenlő 3, B egyenlő 4, és akkor ez az A nagyobb, mint B. Ennek mi lehet az eredménye? Természetesen ez egy false lesz. Kvázi itt megkérdezzük a Pythont, hogy igaz-e az, hogy A nagyobb, mint B? Nem igaz. Akkor fordítsuk meg. Igaz-e, hogy A kisebb, mint B? Igaz. És az egyenlőt azt, mivel ugye ez már le van foglalva az egyenlőségjel, az, hogy megkérdezzük, hogy A egyenlő B-vel, azt nem így kérdezzük meg, mert akkor egyszerűen csak az A-hoz hozzárendelni a B-nek az értékét, hanem ehelyett ilyen dupla egyenlőségjelet kell csinálnunk, tehát az A egyenlő B, az a kérdés, hogy A egyenlő B-vel, és kiírja, hogy nem. De ha mondjuk egyenlővé tesszük, akkor meg kiírja, hogy igen. Szóval ezek a logikai műveletek, sőt, még megint csak ilyen gimis számtek óráról, akinek volt olyan, még lehet olyat is csinálni, hogy mondjuk van a C és a D értékem, és akkor mégiscsak true-false-t adok itt a változóimnak, de azt mondom, hogy a C true, a D false, és lehet ilyet csinálnom, hogy C és D, C and D, és ez akkor lesz true egyedül, a C and D, hogyha mind a két érték true. Szóval C and D az azt jelenti, hogy egy true és egy false az összességében false lesz. Egy false és egy false az összességében false lesz, de ha mondjuk mind a kettő true, na, igen, csak ugye a cellafutási sorrenddel volt a probléma, de ha mind a kettő true, akkor C és D az true lesz. Talán egyszerűbb, akinek ez most így elsőre nem jött át, egyrészt akármi, ami ma nem jön át elsőre, amiatt ne aggódjatok, mert hogy rengeteget fogjuk gyakorolni az akadémia során. Még egyszer, itt nem az a cél, hogy itt elsőre egyből megértsétek, hanem hogy egyáltalán lássátok, hogy mik vannak, és ha később áll össze a kép, tök jó. De hogy van egy ilyen is, hogy tudjatok róla, hogy C or D, ez azt jelenti, hogy ha legalább az egyik, tehát a C vagy a D true, akkor ő true lesz. C or D true. Jelen esetben ugye a C true, de ha így megfordítjuk, hogy a D true és a C false, akkor is ez true lesz összességében. True az true, és a false. Tehát, hogy megkérdezzük, hogy legalább a C vagy a D az igaz, és hát sajnos, na még egyszer, sajnos nem, tehát ez false lesz. Úgyhogy ezek a logikai műveletek, mondom, kicsit trükkös elsőre, de ehhez nagyon könnyű hozzászokni, az ember párszor eljátszik ezzel. Úgyhogy játszunk is el ezzel, és adok egy kis agytornát. Hát nem sok időt fogok adni a megoldásra, hogy szépen haladjunk a mai anyaggal, de itt van a képernyőn. Próbáljátok meg megfejteni, hogyha az A egyenlő 1, B egyenlő 2, a C egyenlő 3, a D egyenlő true, az E egyenlő cool, tehát ez az 5 paraméterem van, vagy változóm van, akkor ennek a műveletnek mi lehet az eredménye? A egyenlő E, or D, and C nagyobb, mint B. Na hát, aki gyors volt, ez megoldotta, aki kevésbé volt gyors, annak pedig megmutatom. Egyrészt itt hát kicsit csalok, mert hogy Pythonban ki lehet iratni a megoldást, definiálom a változóimat, ő pedig írja, hogy true. De nézzük meg azt is, hogy miért true ez. Ha végig megyünk itt a sorrenden,
akkor az A egyenlő E, az megkérdezi, akár egyébként lehet zárójelezni is Pythonban, és akkor a műveleti sorrendet lehet priorizálni, ha bár ez itt egy balról jobbra olvasandó művelet, amúgy véletlenül kb. Tehát úgy fog kijönni jól a true, illetve na mindegy, az a lényeg, most gyorsan bezárójelezem, és akkor így egyértelmű lesz. Tehát ez az A egyenlő E, az A egyenlő E-vel, ez false. Tehát ez nem igaz. Ugye? Jól mondom. Igen, az A az nem egyenlő E-vel. Vagy D, D, az true, tehát a D az egyszerűen csak true, és akkor and C nagyobb-e, mint B, C nagyobb, mint B, hiszen a 3 nagyobb, mint a 2, akkor ez true lesz, és akkor itt úgy néz ki a műveletem, hogy false or true and true. Egyébként első körben mindig az endek futnak le, szóval igazából ez így lenne a műveleti sorrend, de ennek a true és true az true, false or true pedig szintén true, tehát ezért lesz true a megoldás. Okés. Na ez már egy kicsit összetettebb volt, de aki így szeretné ezt meg így nézegetni, az majd nézze vissza a felvételt. Most pedig menjünk tovább a második nagy építő elemünkre, az adatstruktúrákra. Na, és itt az a helyzet, hogy egy idő után, ha kellően sok változónk van, akkor már nem praktikus ezeket a változókat egyesével változóként definiálni, úgyhogy kénytelenek vagyunk egy listát csinálni belőlük, több megoldás is van, de hogy, na itt mutatom, tehát ez lenne, ezt így beírjuk, és egyesével így létrehozzuk a városokat, város 1, város 2, város 3, város 4, Debrecen, Miskolc, Szeged, Sopron, Zalaegerszeg. Ehelyett azt mondhatjuk, hogy az egészet összegyűjtjük egy nagy listába, és akkor létrejön a városlistánk. Ezt ide beteszem az alatta levő cellába, és ezt akkor tudjuk vinni jobbra-balra, ezt az elemet. A lista az igazából ilyen értékeknek, meg adatoknak a gyűjtőhelye, egy egyszerű, ahogy a neve is mutatja, Python list, ez egy ki vannak listázva az elemek egymás után, nem feltétlen kell ugyanannak a típusú elemnek lenni, tehát ide éppen bekerülhetne egy szám is, de ezt most nem teszem be, ismertető jele, hogy szögletes zárójelben van, és az elemek vesszővel vannak elválasztva. Ugye a Pythonban amúgy elég sok ilyen szigorú szintaktikai elem van, ehhez is kicsit nehéz hozzászokni, ezekbe most bele sem megyek, mert azzal menne el az egész webinár, így helyenként kiemelem a lényeget, de azt is inkább csak azért, hogy lássátok a finomságát ennek, hogy mi mindenre kell figyelni. Így néz ki a városlista, és a lista önmagában egyébként tényleg azért jó, mert bővíthető, könnyű belőle elemeket lekérdezni, és hát sokszor újra fel lehet használni, és tényleg így, amikor a városlistát beírom, akkor nem kell egyesével lekérni az elemeket, hanem itt van minden egyben összegyűjtve, mint egy jó kis listában. Viszont az fontos kérdés, hogy tudunk ebből egyesével elemeket kiszedni, és akkor itt felhoznám a Pythonnak egy sajátosságát. Más nyelvekben is van ilyen, de amikor az ember Pythont tanul először, akkor azért itt meg szoktak lepődni az emberek. Ez pedig az, hogy ez az úgynevezett ilyen zero-based indexing, itt ezen a színes képen látjátok, ez azt jelenti, hogy a Python, ő úgy hivatkozik az elemekre, hogy az első elem a listában az valójában az ő szemében a nulladik, a második elem az az első, tehát nullától indul a számolás magyarul. Tehát az hiába van 6 elem ebben a listában, az utolsó elem a Python szemében az az 5. elem. És akkor itt jön be az, hogy kérünk le egy elemet a listából. Listában az elemeknek van egy sorrendje, az, amit a képernyőn látunk, sorrend maga, és azt mondom, hogy ez a város alsóvonás lista 0 elem, ez is egy ilyen sajátos szintaktikai dolog, hogy zárójelbe kell tenni a nullát, ez lesz a Debrecen. Tehát őt lekértem a mi szemünkben az első, a Python szemében a 0. elemet, ő lesz a Debrecen, akit lekértem. Budapest lesz az első, Miskolc a második, Szeged a harmadik, Zalaegerszeg, bocsánat, Sopron a 4., Zalaegerszeg az 5., és akkor itt megmutatom, hogy amúgy, ha már itt tartunk, akkor
lehet listába is listát tenni. Tehát itt, hogyha módosítom ezt a listámat úgy, hogy a Zalaegerszeg, meg a Nagykanizsa, ugye, hajrá Zala megye, a listán belül egy listába teszem, akkor itt utólag, például ha újra lekérem az 5. elemet, akkor az 5. elemem az egy listából egy lista. Tehát ez az elem, az a listából egy lista, és ebből a listából még egy ilyen lekéréssel ki tudom szedni a Zalaegerszeget. Tehát így egymás után írom. Ha még itt lenne még egy mélység a listának, akkor írhatnék ide még egy elemet, de azért olyan mélységekbe nem merészkedünk most. Sőt, igazából ezt a Nagykanizsát is inkább visszavonom. Ezt megint csak azért mutattam, hogy lássátok, hogy milyen lehetőségek vannak még itt. Tehát ebből egyébként tényleg ilyen erre nagyon sok data science-es koncepciót felépítettek erre, most csak gondoljatok ilyen többdimenziós mátrixokra, nagyon jól tudja kezelni a Python ezt ezzel a listában megoldásával. Zárójel bezárva, a lista az egy ilyen alapvető elem, ebből tudunk lekéregetni dolgokat, tudjuk módosítgatni, vissza fogok még rá térni. Itt most csak egy ilyen elkalandozásnak ezt ma nem fogjuk használni, de lehet dictionary-ket is használni. Ez a szótár, nagyon megint találó nevet találtak ki neki. Itt a kulcsértékpár, amivel mondjuk ezt a Debrecent lekérem a város dictionary-ből, az nem egy szám lesz, itt nincs is sorrendje egyébként a dictionary-ben az elemeknek hivatalosan, meg a Python nem is úgy tárolja, hanem itt a kulcs maga, amivel lekérem, az most jelen esetben a megyének a rövidítése, de hogy a Debrecen esetében a HB a kulcs. És akkor ez a város dictionary, ez a város szótár, ez mintha tényleg egy szótárban lenne, hogy a HB-hez, Hajdú-Bihar megyéhez a Debrecen tartozik, a BP-hez Budapest, a BASZ-hoz Miskolc, a CC-hez Szeged, a GMS-hez Sopron, Z-hez pedig Zalaegerszeg, és ebből a dictionary-ből én csak egy elemet akarok lekérni, akkor például beírom, hogy HB, és az Debrecen lesz. Tehát itt kvázi a nulla helyett a HB lesz a kulcsa a dictionary-ben az elemnek. Megint egy kis szintaxis finomság, hogy a dictionary az hasonló, mint a szótár, hasonló, mint a lista, de ő kapcsolt zárójelbe került, tehát definíció szinten ő kapcsolt zárójelben van. Kulcsértékpárok vannak, a kulcs jön előre, érték előtt van egy kettős pont, tehát ő egy kulcsértékpár, ő is egy kulcsértékpár, és vesszővel vannak elválasztva a kulcsértékpárok. Most elég ennyit tudni egyenlőre a dictionary-ről, őt is lehet módosítgatni, meg lehet bonyolultabb lekéréseket is írni, de tényleg csak annyi, hogy lássátok, hogy létezik ilyen is. Aztán megint csak kurzusban sokat foglalkozunk ezzel. Tehát ez a második nagy építőköve a Pythonnak és a mai scriptünknek, eddig voltak a változók, adattípusok, meg voltak az adatstruktúrák, azokon belül pedig a listák és a dictionary-k. Na, lekopogom, de közben úgy tűnik, hogy azért bemelegedett a hangom, és már kevesebbet köhögök, vagy lehet, hogy az ablak kinyitása segített. Menjünk tovább, és akkor egy következő fontos elem lesz, a Pythonban a harmadik nagy építőkövünk, amúgy csak 5 van, és itt 5 plusz 1, szóval már egész jól haladunk. Következő építő elemünk, ez a függvények lesznek. Függvény az arra való, hogy apró módosításokat hozzunk létre, vagy az apró az idézőjeles, kisebb vagy nagyobb változtatásokat hozzunk létre egy elemen. Megint nyúljunk hozzá itt a városlistához, és vegyünk ki belőle egy elemet. Sőt, egyébként nem most ilyen lusta leszek, és egy külön változóba, az A változóba elmentem a Debrecent kisbetűvel, és akkor például van egy ilyen függvényem, hogy a.upper, ez kifejezetten stringekkel tud dolgozni, és azt csinálja, hogy az A értéket, ami ugye a kisbetűs Debrecen volt, ezt úgy változtatja meg, hogy végig nagybetűs Debrecen legyen. Van egy ilyen verzió is belőle, hogy title, az pedig nagybetűssé teszi, vagy egyébként van a lower, ezt mondjuk, hogyha nagybetűvel kezdődik, az meg kisbetűssé teszi, akkor mit akartam mutatni? Igen, rengeteg ilyen függvény van. Tehát végtelen igazából, majd hogy nem azt mondanám, hogy a data science-es
utazásunknak egy jelentős része az lesz, hogy ilyen mindenféle összetett függvényeket tanulunk és alkalmazzuk így egymásra rátéve. Tehát maga a machine learning modelleknek az illesztése is egyébként a legtöbbször az egy ilyen model.fit függvénynek a meghívása. Nyilván előtte rengeteg adat előkészítés van, meg a modellnek a bekonfigurálása, de az is végső soron egy függvény. Szóval, hogy egy csomó mindent ilyen függvényekkel csinálunk, sok kicsi változást csinálunk az adatunkon, még egyszer csak nem óriási üzleti érték lesz belőle. De hogy a lényeg, hogy vannak még egyéb függvények is, még néhányat mutatok belőle. Az egyik, amit mindenképp meg akartam mutatni, és ezt fogom is ma használni, az az, hogy ehhez a város listához mutatom, van egy ilyen kifejezetten listákhoz tartozó append függvény, városlista append, mondjuk mi legyen, Veszprém. Ha ezt a függvényt lefuttatom, akkor a városlistámba bekerült még egy elem, városlista, most már ott van a végén Veszprém is, vagy ha még egyszer lefuttatom, milyen várost szeressünk, legyen mondjuk Tatabánya. Bár az már nem akarok hülyeséget mondani. Most hirtelen akartam mondani, hogy melyik megyében van. Minden esetre bekerül a listába, ez a lényeg. Tehát ez az append függvény, ez ezt tudja. Vagy egyébként van egy ilyen függvényem is, hogy len, és akkor mondjuk itt használjuk az A-t, ami a Debrecen, len A, ez pedig megszámolja, hogy hány betű van a Debrecen szóban. Hozzáteszem, ez a len, ez egyébként azt is tudja csinálni, hogy megnézi, hogy hány elem van a városlistában például, tehát ez egy ilyen hosszúságszámláló, most az véletlen, hogy ott is pont 8 elem van, de mondjuk akkor csináljunk egy ilyen nagyon trükköset, hogy városlista.append, és akkor mi legyen a legújabb városunk? Mondjuk legyen Balaton, Akaratja, és akkor végképp elszakadunk a megyeszékhelyektől, és akkor látszik, hogy a városlista hossza megint nőtt egyel. De egyébként, ha sokszor futtatom le ugyanezt a cellát, akkor a Balaton Akaratját jó szívvel beteszi 4-szer is egymás után. De mindegy, az a lényeg, hogy ezek a függvények tényleg rengeteg van, tehát ehhez egy külön cheat sheet kell általában, meg ilyen nyilván az embernek van egy-két kedvenc, amit sokat használ, ugye inkább nem 1-2, hanem 100, de hogy vannak, amiket sokat használ, az ember van, amit meg mindig kigoogliz, hogyha valamit akar használni, meg vannak ilyen cheat sheetek hozzá, de azért a lényeg az, hogy így működik. Változásokat hoznak létre Python elemeken. Következő építőkövünk az if elágazások, és ez az if, ez egy nagyon kis trükkös, ez még egy kicsit jobban érthető dolog, de hogy itt az történik, hogy mondjuk van egy A elemem, ami legyen a Debrecen, meg van a B elemem. És az if az azt csinálja, hogy egy függvényt, itt mutatom is ezen a képen, vagy ne is függvény legyen, hanem nevezzük inkább egy actionnek. Tehát valamit csinál, ha az adott feltételem igaz, és hogyha úgy folytatom tovább, ezt nem kötelező ezt az else részt oda tenni, csak opcionális, hogyha ha meg nem igaz, akkor megcsinál valami másik action-t. Tehát jelen esetben a világ legegyszerűbb if elágazását írtam meg, az A az Debrecen, a B Budapest, és azt mondom, hogy ha az A, erre emlékeztek még? Igen, itt az A egyenlő B, ez ugye megkérdezi, hogy ez igaz-e, hogy az A ugyanaz, mint a B, és ha igaz, akkor azt fogja csinálni, hogy print, kinyomtatja, hogy ugyanaz, minden egyéb esetben pedig kinyomtatja, hogy nem ugyanaz. Most ezt lefuttatom, és hát tényleg a kettő nem ugyanaz, de ha ezt átírom Budapestre, akkor meg ugyanaz. Szóval nem a legfondorlatosabb dolog a világon, de azért egy idő után nagyon hasznossá válik ez az if elágazás. Még itt annyit hozzáteszek, hogy igen, hogy itt a szintaktikára megint csak érdemes egy pillantást vetni. Ez már itt szokott bonyolult lenni azoknak, akik frissen jönnek a Pythonhoz, tehát kell az if sor végére kell egy kettős pont, kell egy behúzás az action elé,
akkor az else az megint kijön az if szintjére, de oda megint kell egy kettős pont, megint kell egy behúzás, ennek muszáj boolean értéknek lenni, amit ő kiértékel, úgyhogy sok kis finomság van. Arról meg nem is beszélek, hogy egyébként ennek van egy olyan változata is, hogy ha például az első vizsgált feltétel nem igaz, akkor megvizsgálhatok egy másik feltételt, meg egy másikat, tehát ilyen egész összetett if, elif, else függvényeket lehet írni. Itt a példám, például tehát a legegyszerűbb megint, hogyha A egyenlő 10, B egyenlő 20, akkor az első kérdésem, hogy az A nagyobb-e, mint B. Ha ez nem igaz, akkor megkérdezem, hogy A egyenlő-e B-vel, és ha ez sem igaz, csak akkor írom ki, hogy A kisebb, mint B, jelen esetben ugye kisebb, egyenlő és nagyobb. Tehát ez egy ilyen, hát nem a világ legpraktikusabb, kisebb-nagyobb ellenőrzése, de a célnak megfelel. Mutatok inkább valami mást. Na például itt, és akkor most már így közeledünk a feladatunkhoz, például itt, hogyha nekem meg kéne vizsgálnom, hogy van egy A elemem, vagy egy B elemem, és mondjuk a városnév, amit keresek, az a Debrecen, akkor például tudnék egy ilyen if vizsgálatot csinálni, hogy tehát lényegében azt vizsgálom, hogy az A és B elemből melyik az, ami egyezik a városnévvel, ami jelen esetben most Debrecen, és akkor az első kérdés az lesz, hogy if A egyenlő városnév, tehát ez egyezik-e ezzel. Ha ez igaz, akkor kiírja, hogy az első elem egyezik, ha az elifnél P egyenlő városnév, tehát a P egyenlő városnévvel, akkor kiírja, hogy a második elem egyezik, ha pedig egyik sem, akkor egyik sem egyezik. És akkor lefuttatom, és valóban itt ez a második elem egyezik, tehát ez a feltétel érvényesül, és ez írja ki a saját kis printjét. De ugye itt egyébként, aki most éles szemű, így az if statementekben, az látja, hogy itt amúgy azért van egy hiba ebben a scriptben, amit aztán lehet javítani, hogy például ha mind a kettő Debrecen, és mind a kettő egyezik, akkor itt ez az if elágazás, ez meg fog állni az első elemnél, az első elem egyezik, de nem azt írja, hogy a második elem és az első elem egyezik. Most ebben már tényleg nagyon mélyen nem akarok belemenni, hogy ne ezzel menjen az idő, de azért megmutatom, hogy mondjuk ilyen esetben a logikai megoldás az lenne, hogy az első if statementben megvizsgáljuk, hogy if A egyenlő városnév, and B egyenlő városnév, tehát hogyha mind a kettő igaz, hogy a városnév megegyezik vele, akkor azt írja ki, hogy mindkettő elem egyezik, és akkor utána beteszünk még egy ilyen elifes megoldást, hogy azt mondjuk, és hogyha az A egyezik, akkor azt mondom, hogy az első elem egyezik, ha B egyezik, akkor azt mondom, hogy a második, ha pedig egyik sem, akkor egyik sem. Oké. Na, szóval ennyit az if statementekről, ezt is lehet még bonyolítani, de most nem menjünk oda, hanem akkor nézzük meg azt a koncepciót, ami az utolsó nagy építő elem lesz ma, és akkor utána jön a scriptünknek a megépítése, a for loopok. És azért vettem ilyen mély levegőt előtte, mert ez az első olyan koncepció, aminél tényleg az szokott lenni, hogy azért a kurzus résztvevők egy kicsit azt mondják, hogy fú, na ezt akkor többször is meg kellett néznem, ezért amúgy magába az akadémiába tettem egy csomó ilyen extra gyakorló feladatot, és szerencsére az azért nagyon sokat segít abban, hogy az emberek megértsék, de azért ez a for loop, ez tudom, hogy aki programozási nyelvet kezd tanulni, annak azért ez tud egy kicsit fájdalmas lenni. De azért próbáljuk meg még most ezt is megnézni. For loop az azt csinálja, hogy végig iterál valamin, egy listán. Például vegyük ezt a város listánkat, igazából azt mondjuk, hogy ha egy for loopot írunk, az egyesével veszi az elemeit ennek a listának. Azt mondja, hogy először vegyük a Debrecent, utána a Budapest, utána a Miskolcot. Miért jó ez nekünk? Azért, mert azt csinálja, hogy először is megnézi, hogy van-e következő elem, tehát veszi az elemet, létezik ez az elem, ha igen, akkor végrehajtok rajta egy akciót, például
nagybetűssé teszem ezt a szót, vagy kisbetűssé teszem, vagy valamit csinálok vele, és ezt minden egyes elemre megismétlem, tehát ilyen repetitív feladatokra tökéletes dolog egyébként. Tehát ha valamit sokszor meg kell csinálni, akkor egy for loop-pal végigmegyek rajta, és akkor nem kell egyesével kézzel megcsinálni. Tehát jelen esetben itt azt csinálná, hogy mondjuk azt mondom, hogy induljon el a for loop, Debrecen szó, létezik, igen, akkor hajtsuk végre rajta azt, hogy legyen nagybetűs, kiírja nagybetűkkel az egészet, menjünk a következő elemre, Budapest szó, létezik, igen, legyen ő is végig nagybetűs, és így tovább, és így tovább. Az utolsó az lesz, hogy itt a következő elemnél megkérdez, hogy létezik még következő elem, nem létezik, és akkor befejezte a loopot, szóval ez a logikája a for loopnak, és akkor itt ténylegesen csináljuk is meg, amit az előbb mondtam. Ez a for loop szintaktikája, ha nem értitek, akkor semmi gond, de egyébként azt mondjuk neki, ez a for i in városlista, ez azt mondja, hogy menj végig a városlista összes elemén, és minden egyes iterációban az adott új elem, az legyen ez az i változóba elmentve. És amikor ezt elmentette, és az adott loop adott lépésénél tartunk, akkor ezzel az i elemmel, de első körben mondjuk a Debrecennel, csináld meg ezt az akciót. És ez az akció most jelen esetben az, hogy nagybetűssé tesszük, és kinyomtatjuk a képernyőre, tehát pont az, amit mondtam, és lényegében ezt meg is csinálta egyesével minden elemen. Tehát így szépen végigment rajtuk. Úgyhogy ennél azért vannak összetettebb alkalmazások is, és csak ide még egy példát hoztam, például számoknál 1-től 5-ig megvan az összes számom, illetve nem, bocsánat, van egy 5 elemű listám, 1, 5, 12, 91, 102, és velük azt csinálom, hogy végig megyek ezen a listán, tehát a számok listán megyek végig, és négyzetre emelem minden egyes értéket, és utána hozzáadok 2-t, és akkor így ugye 1x1 az, meg 2 az 3, 5x5, meg 2 az 27, 12x12 az 144, meg 2 az 146, stb. Úgyhogy ezt tudja a for loop, és akkor ezt is, tehát for loopot, meg if statementet összekombinálni, meg bonyolítani, nagyon sok mindent meg lehet már ezekkel oldani. Ez az 5 építő elemem, tehát még egyszer a változók, az adatstruktúrák, mint például a listák és a dictionary-k, a függvények, amikkel át tudok alakítani kis elemeket, az if statementek, vagy if elágazások, amikkel ilyen, ha valamit csinálok, akkor valamit, ha valami feltétel teljesül, akkor valamit csináljon a Python scriptem, és a for loopok, ami meg végig iterál egy listán, és megcsinál egy repetitív feladatot. Ebből az 5 dologból már nagyon sok mindent fel lehet építeni, viszont ugye mondtam, hogy azért a machine learning, meg a data science-nek az a szépsége, hogy nagyon sok ilyen úgynevezett külső könyvtár, meg külső csomag készül hozzá, amiket mi használhatunk. És ezek a csomagok javarészt olyan dolgok, ahol már összetettebb dolgokat megírtak nekünk mások, és mi ezt újra tudjuk használni. Nem biztos, hogy Pythonban, tehát van, aki C-ben, vagy valami más nyelven megírta, és nekünk csak elérhetővé tették Pythonban. Úgyhogy a data science-nek egy jelentős része hogy arról szól, hogy ilyen külső csomagokat importálunk, installálunk, és azokat tanuljuk meg igazából. Ezek az alapelemek inkább csak arra kellenek, hogy az alapvető műveleteket ezeken a külső csomagokon belül el tudjuk végezni, de ahogy mondtam, ha nem tudunk járni, akkor nehéz lesz megtanulni futni, úgyhogy azért ezeket, amit itt mutattam, ezeket kenni-vágni kell minden data scientistnek, és tényleg ezzel foglalkozunk is azért az akadémiában elég rendesen. Viszont ez a plusz egy elem, az importálás, ez az, hogy behúzhatok külsős csomagokat, amik alapból nincsenek benne a Python alapcsomagban, ami jön. Ez az import random, hát ez ilyen, azt nem mondanám, hogy külsős csomag, mert alapból, ha nem importálom be külön, akkor nem tudom használni, de egyébként nem kell telepíteni. Tehát végül is benne van a Python alap könyvtár csomagban, de mindig be kell importálnom, ha használni akarom. Most ennek a technikai hátterébe nem menjünk bele, de van benne logika. Na és akkor például ez egy random számgenerátor, nem csak szám, tehát random generátor lényegében,
és akkor itt van egy ilyen verziója, hogy random.randint, az 1 és 10 között kidob nekem egy random számot. Ez például egy csomószor tök jól jön. Datás projektekben, vagy van a random.random, az 0 és 1 között dob ki egy számot, és akkor ennek vannak mindenféle variációi. Érdekes módon például datetime, dátumot nem tud kezelni a Python egészen addig, amíg be nem importálom az datetime csomagot, és akkor például már meg tudom kérdezni tőle, hogy mennyi az idő. Azt mondja, hogy 2023. 12. hó 6-a 7 óra 0 perc 44 másodperc van, akkor tényleg egy kicsit túlcsúsztam a 7 órás záráson. És akkor még itt bónusznak hoztam néhány tipikus data science csomagot. Ezeknek egy részével fogunk foglalkozni 2 hét múlva, de hogy így lássátok, például ez egy ilyen alap 4-es, amit sokat beszoktunk importálni. Pandas, NumPy, sklearn, SciPy, tehát ezek ilyen analitikai és tudományos csomagok data science-en belül, illetve a Pythonon belül. Na és akkor ma egyet fogunk használni, ez a Jellyfish, ezt külön telepíteni is kellett egyébként, de pillanatok alatt lehet. Még egyszer ezzel is fogunk nyilván foglalkozni a kurzusban, hogy lehet csomagot telepíteni. De ez a Jellyfish, ez azt tudja, hogy ebben már van egy beépített képlet, ez a, ezt nem tudom, hogy kell kiejteni, de gondolom valami olyasmi, hogy zero distance. Ez azt tudja megmondani, ez a jellyfish.zero distance, ez egy függvény, már megcsinálták nekünk kedvesen, hogyha beírok egy paramétert, neki meg még egy paramétert, akkor a 2 érték között ő megmondja, hogy ők mennyire hasonlítanak egymásra. És ez a 2 szó, ez az ő számítási értéke szerint 91,6%-ra hasonlít egymásra, azaz nagy eséllyel ez 2 elég hasonló szó, a mi értelmezésünkben ez ugyanaz a szó, csak elgépelve. Na és akkor ezt fogjuk használni arra, hogy megnézzük, mert mondjuk, hogyha a Debrecen, Budapestet nézem, azok csak 42%-ra hasonlítanak, de ha mondjuk egy Budapestet nézek, az 96%-ra. Szóval ez azért így egy elég jó eszköz lesz nekünk arra, hogy a kicsit elgépelt szavakat, azokat megcsináljuk, és bekategorizáljuk. Na és akkor nézzük, hogyan épül meg ez a hiper-szuper-script. Ugye fönt már mutattam a megoldást, de azt gondolom érdekesebb, hogyha megnézitek azt, hogy én hogyan építem föl lépésről lépésre. Akkor vágjunk bele. Először is az első lépés az biztos, hogy az lesz. Ezt is lehetne tudományosabban csinálni, itt most az elején belecsalok egy kicsit, hogy az első lépés az lesz, hogy megmondom, hogy mik a helyesen írt városnevek, A egyenlő Debrecen, B egyenlő Budapest. Az egyet tudományosabb módszer az lenne, hogy lekérünk egy ilyen eloszlást róla, hogy melyik szó hányszor szerepel, és akkor abból, ha tudjuk, hogy 2 kategória van, akkor valószínűleg a 2 leggyakrabban szereplő szó a legkevesebbszer elgépelt. Amúgy ebben a mini datasetben is ez direkt így van megcsinálva, hogy így legyen. Most ebben nem megyek bele, ehhez pont kéne a Pandas nevű könyvtár, amit ma még nem néztünk, úgyhogy egyenlőre fogadjuk el, hogy ezt tudjuk, hogy Debrecenről és Budapestről van szó. És akkor a következő lépésem az pedig az lesz, hogy mielőtt a for loopomat megírom, igazából egyesével megnézem az azt, hogy igazából, ha korrekt lennék, akkor itt beírnám, hogy import jellyfish, és importáltam. Ezt már fönt megtettem, csak hogyha ezt most kezeljük egy teljesen külön feladatnak, akkor az első lépésem az lesz, hogy megnézem, ez a zero distance-szel, mondjuk ez a Debrecen első elem, és jaj. Tehát a Debrecen első elem és az A elem mennyire hasonlítanak egymásra? Hát ez 1.0. 100%-os egyezés. Nézzük, hogy a B-vel mennyire hasonlítanak. 41%, tehát ez akkor belőttük, hogy ez a Debrecenre hasonlít. Ebből igazából írhatunk már rögtön egy if elágazást, mert hogy én nem. Csináljuk inkább azt, hogy külön lekérjük, hogy azt mondom, hogy jellyfish zero distance A, megnézem, hogy az első elem, a Debrecen szó, ez mennyire hasonlít az A-ra, Debrecenre, meg mennyire hasonlít B-re,
Budapestre, és akkor mondjuk az egyiket elmentem, ez az A, ez a Debrecen, Deb hasonló változóként, a másikat pedig BP hasonló változóként, és akkor itt szépen kiírom a következő cellába, hogy Deb hasonló, BP hasonló, és akkor itt látom, hogy jelen esetben ez a kijelölt elem, amit ide hát becopy-pasteltem, az mindjárt javítjuk, hogy egy kicsit szebb legyen, ez a Deb hasonló 1.0, tehát ez a Debrecenre hasonlít. Na, akkor egyel szebbé tehetjük a dolgot, hogyha mondjuk itt ezt nem kétszer kopizom be, hanem azt mondom, hogy ez legyen, ez egy i elem, ide ezt kikopizom, ezt az első elemet, és akkor mindig azt nézem, hogy az i, tehát ez a változó elem, ez mennyire hasonlít a Debrecenemre, meg a Budapestemre, és hát ugye nagy változás nincsen, de ha mondjuk megyek tovább, és akkor ezt már kicserélem a második elememre, akkor látom, hogy ez 91%-ra hasonlít, ez még mindig Debrecen. Ha Budapestet dobom be, tehát a harmadik elemet, akkor 0,411.0, tehát ez egy Budapest érték, mondjuk akkor vegyünk ki Budalestet innen lentről, azt is meg fogja tudni találni, 0,41, 0,91, szóval így szépen ez működik, viszont hát ugye erre való a for loop, hogy ezt nekem ne kelljen már igazából így egyesével végig prüntjögnöm, meg bekopiznom ide, hanem én azt szeretném, hogy for i in városnevek, menjem végig szépen a városnevek listámon, és ott ezt a két mérést csinálja meg, és ráadásul még írja is ki nekem, hogy most ennek nagyon csúnya lesz az eredménye, de talán így érthető lesz lépésről lépésre, hogy mi történik. Tehát írjon ki nekem végül ez a for loop 3 dolgot egy sorba, az adott elemet, amit vizsgál, a Debrecenhez való hasonlóságát és a Budapesthez való hasonlóságát, és akkor itt már alakulunk, mondtam, hogy nagyon csúnya lesz, tehát itt azt látom, hogy a Debrecen az 1.0-ra hasonlít Debrecenre, és 0.41-re Budapestre, vagy itt ez a Budapest 0.41-re hasonlít a Debrecen, szóval 1.0-ra a Budapestre, de nézzünk akkor mondjuk egy LGPT-et, mondjuk Debrecen az 0,95-re hasonlít Debrecenre, és 0,41-re Budapestre. Okés. Na, akkor ez már majdnem jó nekünk, de azért ebbe szeretnék beletenni egy if statementet is, hogy ne kelljen már minden sorba ezt a csúnyaságot nekem kiértékelni szemre, hanem értékelje ki nekem a Python scriptem, és azt mondom, hogy if, ha a deb hasonló az nagyobb, mint 0.9, tehát hogyha igaz az, hogy ez a hasonlóság érték nagyobb, mint 0.9, akkor írja ki azt, hogy print az adott értéket, az it, meg azt, hogy ez hasonlít Debrecenre, és ha meg nem igaz, akkor a BP hasonlót is vizsgálja meg, 0.9, és ott meg írjuk azt, hogy ez hasonlít Budapestre. Jó. Hát most, ha precízek lennénk, itt tudnánk ilyen hibakezelést is csinálni, hogyha egyikre se hasonlít, akkor megírja ki. Tudjátok, mint bele is teszem. Itt hiba van, de nem lesz hiba. Mondjuk most pont lett, de nem egy olyan, amit kerestem. Na, szóval itt már ez így egész szépen alakul, kiírja mindegyikre, hogy ez hasonlít Budapestre, ez hasonlít Debrecenre, nagyon jó, és akkor itt már csak egy utolsó gondolat jön nekünk be, az az, hogy ha ezt meg is akarom számolni, mert nem akarom ezt kézzel számolni, hogy hányszor írta ki azt, hogy ez hasonlít Debrecenre, több jó megoldásunk van, de én most ezt a listásat mutatom, akkor meg létrehozok egy deb listát, az egy üres lista, meg egy BP listát, és ezekbe az listákba összegyűjtöm
a Debreceneket, meg a Budapesteket. Tehát azt csinálom, hogyha egy érték hasonlít Debrecenre, akkor deblista.append, ugye ezt néztük, hogy akkor hozzá tudunk adni az üres listámhoz egy elemet, és mire végigfut a for loop, bekerül az összes Debrecen, ha pedig a Budapestre hasonlít, akkor bplista.append i, ez meg hozzáadja a BP listához az összes elemet, és akkor nézzük meg, hogy mi lett a Deb listánkban. Ugye itt a csak elgépelt Debrecenek, meg az eredeti, jól írt Debrecen is egyébként a BP listában, meg a csak elgépelt Budapestek, és akkor lényegében innentől már csak egy megszámolás kell, hogy len Deb lista az 12, len BP lista az 13, és megvan a kis scriptünk, ezt az egészet behozhatjuk egy helyre, hogy szép legyen, meg igazából itt a printeket, ezeket ki is lehetne venni. Ezt kiveszem, és akkor ez lesz a végső scriptünk, írja, hogy 12 Debrecen, meg 13 Budapestünk van a datasetben, hiába van elgépelve, észreveszi, és összegyűjti ezeket egy listába, sőt, utána még tudjuk elemezgetni, és hogy mik a legtipikusabb elgépelések mondjuk Budapestnél. Úgyhogy ennyi. Na, kicsit túlcsúsztam, bocsánat, bár ígértem, hogy lehet, hogy túl fogok, de hogy lényegében ez volt az ilyen kis alapadattisztítási script, amit ebből a legegyszerűbb Pythonos elemekből össze lehet kalapálni, és hát remélem, hogy arra ez nagyon jó volt, hogy megismerjétek azt, hogy hogyan működik a Python, mi a logikája, kis ízelítőt akartam hozzáadni. Még egy promó dolog, hogy 2 hét múlva tartok még egy webináriumot, remélem akkorra már 100%-ig gyógyultan. Pandas lesz a téma, illetve az analitikai könyvtárakat megnézzük, hogy hogyan működik mindaz, amit még erre rá lehet építeni, és az már ott konkrétan ilyen adatelemzősebb dolgokat fogunk nézni. Az is inkább ilyen demo jellegű lesz, tehát azért nagy science még ott se lesz a data science-ből, az továbbra is inkább a kurzusnak a része, de szerintem az is így segíteni fog azért megérteni, hogy működnek ott a dolgok, meg hogy mi merre. Hány méter. Okés, na köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Nézem a kérdéseiteket, hogyha jött be. Jó, nézzük őket.